Sziasztok! Hát végül amúgy picikét rics lettem. Na várjatok, nem összedőlöm. Rics lettem. De miért ilyen homályos ez a kis kamera? Mutatom, hogy van egy Dragon Fruit, egy dragonös cuccom. Ezek a fehér kis virágok, nem tudom mi ez. Van kivifám, van grapefám. Amúgy bocs, hogy egy csomót elhangoló mondjuk. Van pineapple, van banánfám, van ez a fura virág, mert mindjárt megtudtam, melyikről pofázok. Van kakaó, van pepper, van borsóm, meg ugye van eprem. Tehát ezek a gyümölcseim vannak, és azért, mert egy fiú adott nekem aztán nem tudom milyen cuccot, meg a legjobb barátnőm adott egy csomó cuccot. És ja. És most én is segítek embereken, mert például ott annak a kis gyereknek, várjatok, nem tudom. Például neki, ne várjunk. Például neki is én adtam, és most így ezért ennyi pénze van. Meg ennek a másiknak is, tehát mind a kettőnek adtam 2-6-7 kilós peppert, és így picikét ricsákoltak, és szeretek segíteni embereken, mert amúgy szerintem ez egy tök jó dolog, mert utána tök jó meghálálják, és hogyha tegyük fel, ők is ilyen ricsek lesznek, utána ugyanúgy adnak neked is free-be. Nem tudom, hogy mik vannak. Ez az egyik, ez az első, ami van nekem. Van egy ilyen fám, össze is fel tudtam mutatni, mert még nem kelt ki. Van ez a banana szed, van ugye ez a pineapple, van kiwi sem, meg ez is most fog majd hamarosan kikelni, és ilyen fám valami ilyen vannak. De ja, alig várom, hogy játszhassak, mert imádom a Grove Garden-t. De ha szeretnétek ilyen videókat látni tőlem, akkor kommentben írjátok meg. Puszi, sziasztok!